az a... Be van baszva, tudod, arra jó vele. Gyere ide, éneklem! Gyere már ide! De ez nem tér mikrofon. Olyan sótalan magja van, baszom a nyakán. Ja, nincs benne semmi fűszer, gyerekek. Mondom. Mit énekel? Ez a helyzet, hogy te nehéz. Mindegyik már elgemetnéz. Ez olyan jó, hogy playback lehet csak, bassz meg. Ja Istenem, mit csinálja? Nem énekel. Ó, Istenem, adj nekik egy kis türelmet, mert mindegyiknek szép vagyok. Érted, értik egy? Értem, tépik egymást a lányok, mert mindegyiknek majd vagyok. Aki megyek az utcára. Mindegyik lány jön utána. Ne poszt. Megszédít mindegytől egyik. Megszűntítől egyik. Azt, faszul. Jaj,